Az 1,4 literes 77 kW-os FSI motor a Volkswagen első közvetlen befecskendezéses benzinmotorja. Az FSI a Fuel Stratified Injection rövidítése és jelentése rétegezett benzinbefecskendezés. A benzin közvetlen befecskendezésével a hengerbe a fogyasztást akár 15%-kal is lehet csökkenteni. Közvetlen befecskendezésnél a motor automatikusan két üzemmód, a homogén és a rétegezett töltésű között átkapcsolva működik. Elsősorban a rétegezett töltésű üzemmódban a fogyasztás és a károsanyag kibocsátás erősen csökken. A rétegezett töltésű üzemmódnak csak alacsony fordulatszámnál és kis nyomatékleadásnál van előnye. Ezért a motor az ilyen körülményeken kívül átállítja a keverékképzését homogén üzemmódra. Ez a második FSI film 3 részből áll. Az első rész leírja a motorvezérlést, a szívórendszert és a benzinellátást. A második rész a kipufogó gáz utókezelését ismerteti. A harmadik részben az öndiagnosztika látható. Az első filmben az FSI motor szerkezetét, működését és a keverékképzést ismerhették meg. További információkat kaphatnak a 252-es és a 253-as tankönyvből. Első rész: motorvezérlés, szívórendszer és benzinellátás. Az új Bosch Motronic MED 7.5.10 olyan vezérlőegység, amely a motor homogén és FSI üzemmódját egyaránt vezérelni tudja. A Bosch jelölés sokat mond a rendszerről. Például ebben az esetben az M jelentése Motronic. Az E elektronikus gázpedál működtetés, és a D a közvetlen befecskendezés. A számok szerint ez a 7-es változat és az 5.7-es fejlesztési szint. A motorvezérlés 21 érzékelő jeleit fogadja, és 20 beavatkozó elemet vezérel. Az alkotóelemek többségét már az előző rendszerekben is alkalmazták, ezért önöknek bizonyára ismerősek. Most csak azokat ismertetjük, amelyek különböznek az eddigiektől. Kezdjük a szívórendszer alapelemeivel. A következőkből áll: elektronikus folytószelepvezérlő, szívócső, a szívócsőbe integrált vákuumtároló, visszacsapószelep, szívócső alsó rész, 4 szívócső terelőlap, vákuumos állítóelem a szívócső terelőlapokhoz, szelep a szívócső vezérlő vákuumos állítóelemhez, levegőszívó út integrált felső és alsó csatornákkal. A szívórendszernek fontos szerepe van, mert a motor enélkül a két üzemmód között nem tudna átkapcsolni. Nézzük meg most a beszívott levegő útját. A levegő a folytószeleptől a szívócső terelőlapok mellett a szívócsatornába áramlik. Homogén keverékes üzemmódban a folytószelep a gázpedálállásnak megfelelően mozog, és szabályozza a beszívott levegő mennyiségét. A szívócső terelőlapok alaphelyzetben vannak, és szabadon hagyják az alsó és a felső szívócsatornát is. Így nagy az áramlási keresztmetszet, és a motor be tudja szívni a nagy nyomatékhoz szükséges levegőtömeget. Rétegezett töltésű üzemmódban a motor nyomatékát a befecskendezett benzin mennyiségével szabályozzuk.
Ekkor a folytószelep majdnem teljesen nyitva van, így az ellenállása kicsi a szívórendszerben. Most a vákuummembránhoz nyomáscsökkenést vezérel a mágnesszelep, és ezért átállítja a szívócső terelőlapokat. Azok bezárják az alsó szívócsatornát. Ezzel kisebb lesz a szívócsatorna keresztmetszete, és a beszívott levegő felgyorsul. A levegő hengeres örvényléssel áramlik a hengerbe, és ez elősegíti a rétegezett töltésű üzemmódban a keverékképzést. A fékrásegítő nyomásérzékelője fontos biztonsági elem. Ha a motor rétegezett töltésű üzemmódban van, akkor a folytószelep szinte teljesen nyitva van, és a szívócsőben kicsi a nyomáscsökkenés. Többszöri fékezés után a vákuum már nem elegendő a rásegítéshez. Ennek az elkerülésére az érzékelő figyeli a nyomáscsökkenést, és megfelelő feszültségjelet küld a vezérlőegységnek. Amikor kevés a nyomáscsökkenés a fékrásegítőben, a motor vezérlőegysége kissé zárja a folytószelepet, és így növekszik a nyomáskülönbség. Ha ez nem elegendő, akkor a folytószelep tovább zár, és a motor átáll homogén üzemre. Ennyit a szívórendszerről. Lássuk most a benzinellátó rendszert. Ennek részei a kisnyomású rendszer, amely áll a benzintartályból, az elektromos benzinszivattyúból, a benzinszűrőből, a benzinadagoló szelepből és a benzinnyomás szabályozóból. A nagynyomású rendszer, amely áll a nagynyomású szivattyúból, a benzinelosztócsőből, a 4 nagynyomású befecskendező szelepből, a benzinnyomás szabályozóból és a nyomásjeladóból. Az elektromos benzinszivattyú szállítja a benzint a szűrőn keresztül a nagynyomású szivattyúhoz. Normál üzemben a benzinadagoló szelep nyitva van, és szabaddá teszi az utat a nyomásszabályozóhoz. Ez a nyomásszabályozó a kisnyomású rendszer nyomását állandóan 3 bár értéken tartja. A nagynyomású szivattyút a vezérműtengely hajtja. Feladata a nyomást 3 bárról akár 100 bárra növelni a nagynyomású rendszerben. A benzint az elosztócsőhöz szállítja. Itt van a nyomásjeladó beépítve, amely a nyomás függvényében feszültségjelet küld a motorvezérlőegységnek. A motorelektronika kitöltési tényezős jellel szabályozza a benzinnyomás szabályzó szelepet. Az elengedett mennyiséggel a nyomást az elosztócsőben 50 és 100 bár között tartja. A felesleges benzin a nyomásszabályozón keresztül visszafolyik a tartályba. Az elektromos működtetésű befecskendező szelep a szívószelep alatt van. Az elosztócsőből közvetlenül a hengerbe juttatja a benzint. A magas hűtőfolyadék és levegőhőmérséklet miatt a nagynyomású szivattyú szívó oldalán gőzbuborék képződhet. A benzinadagoló szelep zárásával a szállítónyomás megemelkedik maximum 5,8 bárra, és így csökkenthető a gőzbuborék képződés. És most lássuk a gyújtóberendezést. A megfelelő gyújtószikra létrehozásához minden hengernek külön gyújtótekercse van, minden gyújtógyertyához egy. A gyújtótekercsek kiszereléséhez van egy célszerszám, amellyel a tekercsek biztonságosan és sérülés nélkül lehúzhatók a gyertyákról.
A 4 külön gyújtótekercs alkalmazásával feleslegessé vált a gyújtókábel. A tekercs és a gyertya közötti ellenállás kisebb, és így a tekercs teljes energiáját tudja hasznosítani a gyertya, mert a vezeték ellenállása nem csökkenti azt. A motorvezérléshez tartozik egy új érzékelő, amely a kipufogógáz nitrogén tartalmát ellenőrzi. A működését a film további részében közelebbről meg fogjuk ismerni. Most állítsák meg a filmet, és válaszoljanak a munkafüzet kérdéseire. Második rész, kipufogógáz utókezelés. A közvetlen befecskendezős, rétegezett töltésű benzinmotorok kipufogógáz utókezelése nagy probléma volt a múltban. Ennek az volt az alapja, hogy a nitrogénoxid határértékek 3-as hatású katalizátorral nem tarthatók, ha a motor rétegezett töltésű üzemmódban sovány keverékkel működik. A kipufogógáz utókezelés terén végzett legújabb fejlesztések nélkül az FSI motor nitrogénoxid kibocsátása túl nagy lenne. A kipufogógáz utókezelés alkatrészei a lambda szonda, egy 3-as hatású előkatalizátor, kipufogógáz hőmérséklet érzékelő, egy rugalmas csőszakasz, egy 3 csöves kipufogó szakasz, nitrogénoxid tároló katalizátor, nitrogénoxid szenzor vezérlő elektronikával, és egy utóhangtompító. Az előkatalizátornál van egy széles sávú lambda szonda. Ez más kimenőjelet ad, mint a hagyományos, ugró karakterisztikájú szonda, ahol az egyes lambda körüli tartományban a feszültség 0,2 és 0,8 volt között ugrál. Az az előnye, hogy a lambda értékét széles tartományban tudja érzékelni. A másikkal ellentétben a széles sávú lambda szonda emelkedő lambda értéknél körülbelül lineárisan emelkedő feszültségjelet ad. Ezzel lehetséges a lambda értéket széles tartományban mérni és szabályozni. A 3-as hatású előkatalizátorban egyes lambda értéknél a káros anyagok, a szénhidrogén, a szénmonoxid és a nitrogénoxid átalakul széndioxiddá, vízzé és nitrogénné. Ha a motor egynél nagyobb lambda értékkel üzemel, a kipufogógázban sok maradék oxigén van, így az előkatalizátor csak a szénhidrogéneket és a szénmonoxidot tudja átalakítani, a nitrogénoxidot nem. Ezt a nitrogénoxid tároló katalizátor gyűjti össze. Ha a katalizátor már nem tud több nitrogénoxidot megkötni, akkor a motor átkapcsol homogén üzemmódra, és a nitrogénoxidot ekkor redukálja nitrogénné. Ahhoz, hogy a nitrogénoxid tároló katalizátor működni tudjon, a hőmérséklete 250 és 500 Celsius fok között kell legyen. Ezért az előkatalizátor mögött van egy kipufogógáz hőmérsékletjeladó, amely ellenőrzi ezt a hőmérsékletet. Ha a rétegezett feltöltésű üzem alatt a kipufogógáz hőmérséklet 500 Celsius fok fölé emelkedik, a motor átkapcsol homogén keverékes üzemre. A hőmérséklet alacsonyabb szinten tartásához a kipufogó gyűjtőcső hűtését szolgáló levegő hozzávezetés mellett a nitrogénoxid tároló katalizátor előtt van egy 3 részes kipufogócső szakasz. A 3 cső nagyobb hűtőfelületet jelent, amelyen keresztül a kipufogógázok leadhatják hőtartalmuk egy részét a környező levegőnek, és így csökken a hőmérsékletük. Most nézzük meg közelebbről a nitrogénoxid tároló katalizátor működését. A felépítése megfelel a 3-as hatású katalizátorénak.
Azonban a három nemes fém, a platina, a palládium és a ródium mellett még bárium-oxid réteg is van benne. Ez a bárium-oxid a 250 és 500 Celsius fok közötti hőmérséklet tartományban a nitrogénoxidot nitrát formájában tárolni képes. Homogén üzemben a szénhidrogén és a szénmonoxid oxidálódik a nitrogénoxid oxigénjével. Víz, H2O, széndioxid, CO2 és nitrogén, N2 lesz az eredmény. Rétegezett töltésű üzemben a szénhidrogéneket és a szénmonoxidot oxidálja a kipufogógázban lévő többletoxigén. Ezért nem lehetséges a nitrogénoxid átalakulása nitrogénné, és ezért kell összegyűjteni a tároló katalizátorban. Ha a tároló katalizátor megtelt, ezt felismeri a nitrogénoxid szenzor. A szenzor vezérlőegysége továbbadja az információt a motorelektronikának, amely ekkor körülbelül 2 percre egyes lambdájú homogén üzemre kapcsol át. Most a nitrogénoxid kikerül a tárolóból és átalakul nitrogénné. Ezt a folyamatot a nitrogénoxid érzékelő vezérli, amely a tároló katalizátor mögött méri a kipufogógáz nitrogénoxid tartalmát. Ha azt érzékeli a motorvezérlés, hogy a tároló kapacitás egyre rövidebb idő alatt telik meg, akkor ebből tudja, hogy a tároló katalizátor tele van kénnel. A kén eltávolítására a motor körülbelül 2 másodpercre homogén üzemre kapcsol át, és a gyújtást későire állítja. Ekkor a katalizátor hőmérséklete 650 Celsius fok fölé emelkedik. A tárolt kén csak ekkor alakul át kéndioxiddá és távozik a katalizátorból. Hogy az elkénesedést a lehető legkisebb mértékűre tudjuk csökkenteni, a motort mindig kénmentes benzinnel kell üzemeltetni. Azért, hogy az zajkibocsátás kisebb legyen, de a legnagyobb teljesítményt mégis elérje a motor, különleges utóhangtompítót építettek az autóba. A hangtompítóban van egy szelep, amely az ellennyomás függvényében változtatja a beömlő keresztmetszetét. Kis gázmennyiségnél a szelep fékezi a kipufogó gáz áramlását és visszaveri a hanghullámot a beömlő csőbe, ahol a zajszint csökken. Ha növekszik a motor fordulatszáma és a kipufogógáz mennyisége, a szelep progresszíven nyit, ezzel csökken az ellennyomás, és a motor kifejtheti legnagyobb teljesítményét. Most állítsák meg a filmet, és válaszoljanak a munkafüzet kérdéseire. Harmadik rész, öndiagnosztika. Miután megismertük a motorkonstrukció és a motorvezérlés részleteit, most következzen az öndiagnosztika néhány funkciója. A hiba okának keresésénél mindig használják a VAS 5051-es vezetett hibakeresés funkcióját. Ezen túl szeretnénk néhány öndiagnosztikai funkciót megmutatni, amelyek a VAS 5051 járműdiagnosztikai üzemmódjában lehetségesek. A hibakeresés mindig a hibatároló kérdezésével kezdődik, van-e benne felismert hiba. Ha hibát találnak, jegyezzék fel a hibakódot. A hibakódok táblázatát és a hozzátartozó oldalszámot, ahol az odatartozó vizsgálati lépések vannak, a javítási utasításban találják.
A hiba behatárolásához kövessék gondosan a vizsgálati lépéseket. Miután sikerült a hibát kijavítani, ne felejtsék el a hibatároló törlését, és legvégül azt megvizsgálni, hogy a hibát valóban megszüntették, és nem jelentkezik újra. A hibatároló kérdezése és törlése mellett a VAS 5051 tud minden ismert diagnosztikai funkciót. Ha nincs elegendő idő minden részlet vizsgálatára, akkor itt mutatunk Önöknek néhány az FSI motorra jellemző pontot. Kezdjük egy rövid pillantással a beavatkozó elem ellenőrzésre. A bevezető után automatikusan a következő elemek működését vizsgálhatjuk. Az aktív szenes berendezés mágnes szelepe, a vezérműtengely állítás szelepe, a szívócső terelőlap vákuumkamrájának vezérlő szelepe, a benzinadagolás szelepe, és a hűtőventilátor alacsony és magas fordulatszámmal. Figyelem! A VAS 5051 továbblépés képernyőmezőjét biztonsági okokból kétszer kell megnyomni, mielőtt a ventilátor elindul. A 04-es alapbeállítás segítségével lehet például egy új folytószelep vezérlőt illeszteni a motorvezérlőhöz. Így kell ezt csinálni. A 04 alapbeállításban válassza a 60-as kijelzőcsoportot. A folytószelep most a megadott helyzetekig kitér, és ezeket megtanulja a motorelektronika. Eltarthat néhány másodpercig, amíg az elektronika megtanulja az új értékeket. Ha a motorvezérlőegység tanult értékeit kitörölték, akkor a kipufogógáz visszavezető szelepet is újrailleszteni kell. Ehhez a 74-es kijelzőcsoportot kell választani, és rövid várakozási idő után a tanulási folyamat befejeződik. Figyelem! Az új tanult értékek csak akkor kerülnek be a vezérlőegység memóriájába, ha a gyújtást legalább 25 másodpercre kikapcsolták. A mérési értékblokk kiolvasása funkció sok kijelzőcsoportot tartalmaz. Nézzünk meg ezekből néhányat. Figyelje meg, hogy meghatározott kijelzőcsoportoknak tesztfunkciójuk is van, amelyhez az alapbeállítás üzemmódot kell bekapcsolni. Kövesse a javítási utasítást. A műveleti lépések a megfelelő kijelzőcsoportok információs táblázatának elején vannak. Most nézzünk meg néhány kijelzőcsoportot közelebbről. Először a mérési értékblokk olvasása funkciót kell kiválasztani, és utána a kijelzőcsoport számát beadni, ebben a példában ez a 125. A 125-ös és a 126-os kijelzőcsoportok mutatják, melyik vezérlőegység vesz részt a CAN bus kommunikációban. Az egyes szám a vezérlőegység neve mellett mutatja, hogy az részt vesz a kommunikációban. A 140-es kijelzőcsoport segít a benzinellátás vizsgálatában. A következő adatok vannak itt. A benzinnyomás szabályzó szelep vezérlőjelének kitöltési tényezője, az előírt benzinnyomás, a tényleges benzinnyomás, és a benzinnyomás szabályozó szelep diagnosztikai státusza, amely az alapbeállításnál szükséges.
A 142-es kijelzőcsoport is nagyon hasznos a szívócső terelőlaprendszer vizsgálatánál. Az 1-es karaktercsoport mutatja az aktuális terelőlaphelyzetet százalékban. A következő karaktercsoport mutatja a terelőlapok előírt helyzetét. A harmadik karaktercsoport a szívócső terelőlapok vezérlőszelepének feszültségét mutatja. És az utolsó karaktercsoport a terelőlapok diagnosztikai státusza. A kipufogógáz tisztító rendszer működését vizsgálhatjuk a 146-os kijelzőcsoport előhívásával. Itt a következőket látjuk. A kipufogógáz mennyiségét, a kipufogógáz hőmérsékletét, a tároló katalizátor tárolási tényezőjét és a tároló katalizátor diagnosztikáját. Most éppen ki van kapcsolva, kapcsolja be, hogy végezze el a vizsgálatot. A kipufogógáz hőmérsékletnek 350 fok fölött kell lenni. A tároló katalizátor vizsgálata az alapbeállítás kiválasztásával indul. Most lépjen rá a fékre, és nyomja be padlóig a gázpedált. Figyeljék meg, hogy a motorvezérlés a teljes gáz ellenére a fordulatszámot a vizsgálat idejére korlátozza. Néhány perccel később befejeződik a nitrogénoxid tároló katalizátor vizsgálata, és megjelenik az eredmény, ebben a példában minden rendben van. Minden olyan kijelzőcsoportnál, ahol az alapbeállítás segítségével vizsgálatot lehet végezni, használják a javítási irodalmat, hogy a műveletet pontosan végre tudják hajtani. Nézzünk most néhány további kijelzőcsoportot és információt. A 150-es kijelzőcsoport mutatja az NOx szenzor működését. A motor pillanatnyi üzemállapotát, a kipufogógáz hőmérsékletét, az NOx szenzor jelfeszültségét és az NOx szenzor diagnosztikájának eredményét. A 151-es kijelzőcsoport mutatja az NOx szenzor fűtését. A szenzorfűtés tápfeszültségét, a fűtőellenállást és a kitöltési tényezőt. Most bemutattuk az FSI motorvezérlés diagnosztikai lehetőségeinek egy kis részét. Azonban mindig gondoljanak arra, hogy a vezetett hibakeresés a legjobb lehetőség a hibák megtalálására és azok kijavítására. A közvetlen benzinbefecskendezéssel dolgozó motor és az olyan kipufogó rendszerek fejlesztése, amely tárolja a nitrogénoxidot, a benzinmotorok előtt új jövőt nyit meg. Most állítsák meg a filmet és válaszolják meg a munkafüzet kérdéseit.